Drágám, még most fő az ebéd. Anyukám fő. Tessék. Azt mondja, hogy nem ebéd, mert éppen lenne mit. Lenne mit. Jaj, megütöttem a lábamat. De ez hamar kész lesz, anya. He? Mit főzünk? Nem kapom, Évikém drága, nem kapom meg. Az anyujéról olvasom, hogy itt vagyok, ragyogok. És anya már nyomott is egy lájkot nekem, meg el is ment anyu. Úgyhogy nem tudom, mi lehet a probléma. Hadd nézzem. Kipróbáljuk hogy igen, ez most így néz ki, mert azért, hogy... Na már megint. Jó. Én nem érteni. Nem érteni. Az rám fél, gyerekek, egy kis restaurálás. Be is van kapcsolva. Hát sokkal jobb nem lett. A mikrofonom az jó szerintem. A mikrofonom az jó. Igen. Jó. Mert az anyujéról akarom olvasni. Most már azt sem mutatja. Aha. Most itt van anyunak, hogy köszönt. A mikrofon? Hát a mikrofon az jó, nem? Hallottok? Srácok, szia! De miért? Várjatok, még megpróbálok egyet. Közösséget moderálom. Élő csevegésbe. Élő csevegés összegzése. Résztvevő bárki. Igen. Résztvevő bárki. Igen. Jó. Mégsem mutatja tovább. A retusálásom is kikapcsoltam. Hogy vagyok még? Ebben jobbak voltam egyébként. Nem akarok moderátorokat. Igen. Üzenest késedelme nincsen. Mihez közösségre van, esetleg nem egy csevegési megjegyzések, azt viszont be fogom kapcsolni. Igen, mert ez most nem működik. Azt írd már meg, drága Évikém, hogy látható vagyok, meg azt, hogy... És hang is van-e? Hello, Károly! Megvárom Évikét, hogy mit ér. Mert ha most megint kikapcsolom, akkor az vezető rajongók, itt látom, igen. Sziasztok, sziasztok, akik itt vagytok, nagyon örülök neki. 20 vezető rajongó van, miket nyomkodok én el.